Láttam. Én most töltök egyet. Feltem. Erzsó a kis tapancsaival, ne? Te ott mit csinálsz? Te filmezed? Nem tudom, mi a címe. Még már nem írja, és kivettem a videót. Behoz a romantikus. Nem tudom, menj a romantikusokhoz. Úgyhogy jön Ildi. Jön ez a? Nem. Melyiket tudod? És itt van Bob. Itt van Ildinek a Bobja. Ő az új haver. Jaj, a fülét rágtam. Már kéne még két a füle. Az én Bobom. Mint a hurikán. Na, mit szóltok Bobhoz? Szia! Oh, he's so handsome. Oh yes, I know. Do you want to drink something? No. Attól félek, hogy ma lesz valami. Én is kérem Pringit. Na, majd Bobby! Neked még Pringi! Még jobb bajuszos. Nem vagy, én viszem Gordontam. Én megtartom a kis kopaszt. Marika, te kész a kopaszból? Ildinek foglalt a kezem a mélyén. Gordon, ha tudnád, hogy bejönnek, hogy bejön neked ő. Úgy. Hát. Hogy amikor költözök, átérjük, megmondom. De én ma